a nagy esélyes és már olimpiai bajnok Reinejczi Zsuravszki, a két Faust, NSK, Silva de Joaillé, Franciaország, Obreža Andriev. Jó rajtal, és a mieink jól indultak el, együtt Hajkrótékkal. Igen, jól benn vannak a mezőny elején. Fönt ugyan a franciák kiugrottak valamelyest, és a románok, tehát a 8-as, 9-es pálya. Reinejczik a meglepő, a megszokottnál lassabban kezdtek, lehet, hogy majd a hajrára tartogatnak. Minden esetre az ő esélyességhez nem fér kétség. Ime. Míg nem láttuk őket, Reinejczik ennyivel mentek el a többiektől. Ez a verseny körülbelül már fél távnál ezzel úgy szóval el is dőlt, de hát azért természetesen még sok minden történhet. Reinejczi és Zsuravszki óriási fölénnyel. Második helyen a románok, a 9-es hajó. Franciákat látják, nem tudom a helyezésüket, mert nem viszonyítani kéne a többihez. Minden esetre a két Faust fiú előtt. A bolgárok, Hajkróték, 4-es hajó, ilyenket nem látni, az alsó három pályát elég rendesen elhanyagolja a kamera, hogy miért, ilyen tehetségtől közvetíteni képet. Hetek óta tettük szóvá, már az evezős versenyek kapcsán is, hogy így nem lehet, hogy csak egy hajót mutatnak, mert az vezet. Az nem verseny, az nem verseny közvetítés, hát is csináljuk hiába. Valamivel többet lehet látni, Hajkróték a második helyre jöttek föl, a románok a harmadikat. A magyar hajó helyezéséről nem tudok számot adni, mert hiszen nem mutatják. 500-nál mindenkit a Zsuravszkék jönnék hát elsőnek. Másodiknak Hajkróték, Feli. A magyarok most már lehet látni a hetedik helyen. Féltávon túl, mit sem csökken a szovjet hajó előnye. Hajkróték és a románok. A kettőjük között, tehát a felső hajó és a kék színű látható Hajkróték között a bolgárok. És az NSK beli két testvér, Wolfram és Hartmut Faust. És a hetes pályán, a hetes hajóval. Hajkróték minden esetre másodikat. De még mindig elég sok van hátra. Most már nem is közvetítik, meg is mutatják Zsuravszkijékat, annyi a különbség, de az alsó pályákat sem. Zsuravszkijék három hajóosszal vezetnek, Hajkróték felé a második, a Faust-kivérek a harmadik helyen, legalábbis azokból, akiket látni lehet. A románok visszaestek, negyedikek, a látható hajók közül, hogy itt alul hogyan halad a többi Fredriksenék, vagy akár a magyarok is, most már az utolsó 250 méter van hátra, szabad szemmel is látható, Takács Gábor és Lejkép Gucci eléggé hátul a bolgárokkal együtt, 7.-8. helyen látom őket, esetleg még a franciákat meg tudják verni, Zsuravszkék magasan vezetnek, nagyon jön a két testvér, az NSK beliek, Hajkróték második helyére nem igen lehetnek, azonban ők sem veszélyesek. Most már a mieink 8. helyen pillanatnyilag. Zsuravszki és Reinejczi biztosan győz, Hajkróték felé a második. Topjerala és Libik újabb érmet szerez, harmadik helyen nagy hajrával ők, negyedikek a dánok, ötödik az NSK, hatodik Románia, és hetedik lesz a magyar hajó. Most érkeznek be hetediknek, 8. a franciák, és 9. a Bonnet Bozsilov.